A stúdióban a vendégünk pedig Éder Krisztián, vagyis SP, jó reggelt kívánok. Jó reggelt. Krisztián, csütörtökön volt a kiállításodnak a megnyitója, mainstream névre keresztelted ezt a kiállítást. Mesélj nekem egy picit arról, hogy egyrészt, hogy kiket fotóztál, kik voltak az alanyok, és miért ezt a címet adtad neki? Alapvetően azért ez a címe, mert a diplomunkámnak a címe ez a mainstream, ami egy dokumentális sorozat a közönségemről, illetve a vidéki fellépés helyszínekről, így az intenzív érzelmi reakciókról, meg az egész közönnek a monotonitását mutatja be. Azért ezt a címet választottam, mert azt gondoltam, hogy passzol az egyéb munkáimra is, és rá tudom húzni az egész kiállításra ezt az elnevezést.